tessék már itt egy kis konyak. Hol konyak? Tube Scanner, Bálinta, meg... És Andrissal, persze, meg... ne szólják közben, amikor beszélek. Megint olvások, kicsit most ez a sopkám, hogyha még sötétebb lenne, egy kicsit ilyen Samuel L. Jackson a 90-es években feelinged van a szakállal. Megint a cipőboxot hagytam otthon ennyi. Akár. Na jó, az első videó az tőlem származik, Házi Barkács lett a neve. Szögelni próbáltál? Én nem, de nem. Bocs. Nem, szerintem egy családot láthatunk, akik lusták voltak egy vízi parkba elmenni, ezért otthon csináltak maguknak egy varázslatos csúszdát. Nézzük is meg. Keith! Looking good! Hey! How do you like it? I love it! It's gonna be scary! Hey, do that same deal in case I start looping out again. We got you, class. A szálka. De itt... Atya úristen! Ugye? Oké, volt az a sorozat, tudjuk, amiben butaságokat csináltak emberek, meg egymást tökörrúgták. Igen, Jacknek meg... a feneke. Igen. De hogy ezt én... Jó, most jó vicces, hogy ezt kérdezem, hogy tényleg, mert tudom, hogy vannak még olyan emberek a világon, akik ezt utánozzák, vagy nem utánozzák, de hogy eleve marhák, de egy... De jaj, Bálint, dehogy is, nem. Figyelj, hogyha megépítem, nem próbálod ki? Nem. Nem, viszont nagyon szívesen végignézem, hogy kipróbálod. Jó? Neked sose volt ilyen egyébként, hogy otthon barkácsoltál valamit, ami nem sikerült? De nem kötöttem utána magamat egy kocsinak, hogy utána fejjel lefele parádézzak, érted, hogy na mindegy. Tudjuk egyébként, hogy vannak álmebeteg emberek, de én nem tartozom ebbe a kategóriába. Nem, bár mi is megértük bánt, hogy csinálunk pár őrültséget. Fogunk is, és ki fogunk jönni ezekkel a videókkal. Záros határidőn belül igen, úgyhogy azért is nem látszik a lábam, nem, ez nem igaz egyébként, de hogy még nincs rajta gipsz, de lehet. Bánt, a kérdésem az lenne, hogy te ismered azt a nagy őrületet, ami mostanában hódít, főleg a YouTube-on, hogy what the fuck say? Fax, nem más, tehát mit mond a róka? Igen. Hallottad-e már a számot? Valami véleményed van róla, szerintem mindenki ismeri. Hát csak a pizsimről tépkedtem a gombokat visítva a röhögés közben. Tehát, hogy egy... Képzeld, de hál' Istennek a jó magyarok, ezt megcsinálták ők is magyar nyelvezettel, és hát ezt láthatjuk majd most. Oké. Milyen érdekes. Kutya hang, wow, a cica meg miau, madár csicsergés és béka brekegés, múszól a tehén, cincog az egér, az elefánt trombitával bőg. A kacsa hápok, a halak tátognak, nézd fókát, au, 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 de van egy hang, mi kimaradt. Mit mond a róka? Mi a hangja? Mi a hangja? Fénylő szem, nedves orr, zsákmányt vár az egér lukból. Apró mancs csendben jár, rafináltan lesben áll. Vörös a szőrfény, egy gyönyörű
mint egy angyal úgy néz rám. De ha lát egy paripát, tán amit használ Morze, ko-o-o-o-ót, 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 hogyan szólít meg egy lo-o-o-o-ót, lo-o-o-o-ót, lo-o-o-o-ót. Mit mond a róka? Mi a hangja? Mi a hangja? Na, mit mond a róka? A titkos róka hang, ősi nagy rejtély, az erdő még tudom hallani. Mondd, hogy beszélsz, én erőr angyal vagy, a bozót rejtek én. Mi az a hang? Rájövünk-e majd? Tudnom kéne, ezt a nézők nem látták, de miközben fogtuk a fejünket, és hát nézettségeket néztünk, és ezt a videót 444 ezeren nézték meg a YouTube-on, és ez szomorított el a legjobban valakinek a hozzászólása. Oh my god, már töltöm a mobilomra, ez lesz a csengő hangom. De hogyha mellettem állsz a buszon, és ez megszólal, akkor szólok a Bálintnak, aki megkeres a Samuel Jackson copy. És az a vicces egyébként, hogy ennek az eredeti verzióját meg 279 millióan nézték meg. És ugyanazt tudom elmondani egyébként, mint ennél is, hogy a srácnak alapvetően nincsen rossz hangja. Leszámítva, ezeket leszámítva, tehát jó hangja van, akár csak az eredeti klipben. De hogy lehet ennyire elni ezt az egészet? Nem is értem. Szerintem nem volt rosszabb egyébként, mint az eredeti. Hogy az eredeti is borzalmas. Ez az én véleményem persze. Ez most oké, de szerintem az eredeti is borzalmas. Válit, imádom. Na. Hagyjuk. Szerintem nyomja fest. Örömet okoztam? Megbeszéltük egyébként az Andrissal, hogy nem nézegetjük meg egymás videóit. Igen, a meglepetés erejével. A meglepetés erejével, úgyhogy borzasztóan örülök annak, hogy ma még vissza tudok vágni videóban neked. Na. Először egy kicsit kedveskedek, és utána véged lesz, mint a botnak. Persze megint zenés videót hoztam, egy AC/DC akusztik cover lesz. Na. Egy nagyon bájos, egyébként nagyon érdekes, a sztereotípiák, amiről már oly sokszor beszélgettünk. Nyilvánvalóan nem azért kattintottam a videóra, mert hogy hallottam előtte, hogy mit fog játszani a kis csaj, csak egyszerűen úgy rendben volt. Uh-huh. Kíváncsi voltam, mi sőt, belőle vagy belőled, értem. Ennyi, éjszakai magányokban persze, úgyhogy nézzük is meg ezt a cover videót. Take it.
És tegyük hozzá egyébként, hogy mellesleg nem rossz a csaj. Már amit csinál. Persze. Egyértelműen, arról beszélünk, igen, tehát, hogy oké. Igen, megint a sovinizmus. Foly! Na! Ebben sokkal bár kitom a hason, és így jut-e végig, ez tényleg... Megint a sovinizmus hely! Van itt tüdő. És mi a... És hogy szegény Bendi mindjárt eldobja a kamerát! Na, Bálint, és mi a ellenkező rész, tehát mi a negatív, amit hoztál nekem? Most legyökeresztél? Végre valaki érti. Young G nem értette. Jó, lépjünk tovább ezen. Oké, okay. Most bosszút állok az előző videóért. Persze zenés videó. Vannak olyan emberek, akik egyáltalán nem rendelkeznek önkritikával. A videó első része, ez egy videó összeállítás egyébként, az elején, akit látni fogunk, ő, hát, hogy az inkább aranyos, na az összes többi, az a bosszúállás része a maiért. Úgyhogy nézzük is meg ezt az önkritika nélküli videót. Ámen. With a boom system, top down AC with the coolest system. When you come in the club, you blaze up. You got stacks and decks and saving up. And yeah, he real, he my goddamn. In the right kind of bill, he totally, he dope, he my so-called. He always in there, but he never fly close. He's a motherfucker, trip, trip, he's a drip, drip. When you make stiff, stiff, kiss him on lip, lip. That's the kind of dude them. Nem hiszed el! Nem hiszed el! Nem hiszed el! Ennyi. Hát én ilyet még nem. Figyelj, nem. Ez nem arról szól egyébként, mert hogy nyilván mindenki csinál tükör előtt, egyébként gép előtt vállalhatatlan dolgokat, de hogy fölveszi és fölrakja az internetre. Érted? Emberiség ellen elkövetett bűncselekmény komolyabb volt. Nem, egyébként persze a káröröm. Megint a káröröm, amit mondtam neked. Nem is tudok egyébként bármit hozzáfűzni, nem csak egy, hanem három képet is, vagyis hát négyet, azt is megnézhetjük, majd hoztál nekünk, itt láthatjuk az első képet. Hát szegény kutyának kicsit rossz napja van, lássuk be. Így van. Menjünk tovább, itt láthatjuk a második képet. Ez a kedvencem. A pillanat, amire sokan vártak. Nem szereted az alkonyos filmeket, Váli? Én kötelességből nézem őket. Itt egy nagyon aranyos, amit otthon? Ja nem, ez abszolút. Ez is ilyen neten. Ez netes történet. Hát figyelj ide, a gazdaságos motor. De hát, hogy csak ki van takarva rajta, ugye nyilván a márkajelzés, de hogy a formája alapján mindenki látja. De én ezeket láttam már egyébként vidéken. Tehát, hogy ott azért ez, vagy nem? Leparasztoztál. Nem, és ha már parasztodás bárít, akkor ezt is te küldted ezt a képet nekem. Hát ez gyönyörű, puszta koktél csajozáshoz, búcsúba. Gyönyörű. Így van. Bálint, hát nem tudom, eléggé megköszönjük. Hát persze, hogy nem. Ez volt a Juice Scanner Bálinttal. És Andrissal. Találkozunk a jövő héten, Bálint. Így lesz. Kedden.
Peace.